Egy nemzet ereje abban áll, ha hű marad szellemi, lelki és tárgyi örökségéhez, és mivel a magyar államiság egyidős a magyar kereszténységgel, ezért értékeink a nemzeti és keresztény gondolat egymásra hatásában értelmezhetők, mondta Magyarország köztársasági elnöke a közelmúltban. És valóban a történelem során már oly sokszor beigazolódott, hogy a kereszténység jelenti azt az igazodási pontot, amely menedéket jelentett, reményt és jövőt nyújtott a legnehezebb időszakban is az európai nemzetek számára. Mégis ma sok helyen a világban közömbösség és elutasítás tapasztalható a keresztény kultúrával és értékekkel szemben, miközben újra és újra megkérdőjelezik az egyházak több évezredes tapasztalatát, tudását. Ezzel párhuzamosan pedig a mainstream média hathatós támogatásával felerősödtek a progresszív hangok is, amelyek a nemzeti értékek, sőt egyenesen nemzetállamok létjogosultságát vonják kétségbe. Dióhéjban erről is természetesen a Rostila úr által felvetettekről szól a következő izgalmasnak ígérkező panelbeszélgetés. Erőteljes, sarkos téma. Köszönjük szépen a felütést Rostila úrnak. Nem is húznám az időt, az lenne az első kérdésem, és ez egy körkérdés, és akkor haladjunk majd Kalamusz úrtól, hogy ugye azt látjuk, ahogy a felvezetésben is hallatszott, hogy ezek a progresszív ideológiák, ezek nyílt harcot hirdettek lényegében a nemzeti keresztény értékek ellen, és hát valamiképpen talán erős, de hogy erkölcsi kötelessége lenne a keresztény embereknek, vagy a konzervatív gondolkodású embereknek ezzel ellen fellépni. Hát ez nem könnyű napjainkban, különösen Nyugat-Európában nem. És az első kérdés az lenne, hogy hogyan látják az önök országában, mennyiben valósul meg ez a fajta ellenállás? Megvalósul-e egyáltalán ezekkel a progresszív ideológiákkal szemben? És akkor Kalamusz úr, öné a szó. Spoken? Yeah. So, Működik? Köszönöm. Én Észtországban születtem, az Egyesült Államokban élek most, amerikai republikánus párt tagja vagyok, és egyébként az észt konzervatív párt tagja is vagyok. Észtország nagyon nehéz helyzetben van, lehet, hogy az emberek nem túl sokat is tudnak az észt történelemről, de 1991-ben mi szabadok lettünk. De ami történt az az, hogy a régi kommunisták vették át a szabadságharcosok szerepét, tehát a régi kommunisták, különösen Sim Colors, aki egy magasrangú kommunista vezető volt, szóval miután Észtország elszakadt, ő az Észt Nemzeti Bank egyik vezetője lett, 10 millió dollárt kapott az orosz bankoktól, és persze egy EU párti, pro-EU liberális pártot hozott létre. 2004-ben mi történt? Az Észtország csatlakozott az Európai Unióhoz, és persze 2005-ben Észtország ugye egy technológiai ország, tehát bevezették az e-szavazást. Az e-szavazás az egy nagyon jó dolognak tűnik, tehát elektronikus szavazás, de ugye ezt a soros féle erők hozták létre. A Smartnetic cég, ami hozzá köthető, világszerte ismert cég, és ezt követően a reformpártunk, elsősorban KGB kommunistákból állt ez a párt, tehát ők nyertek. Úgyhogy minden kisiklott, és ezt követően mindig csak a liberálisok nyerték meg a választásokat. Ugyanez a helyzet az egyházainkkal. Különböző egyházak vannak nálunk, de ők kormányzati pénzt kapnak. Tehát, hogyha Észtországban egyházzal beszélünk, akkor LMBTQ zászlókat látunk az a templomok, egyházak tekintetében. Úgyhogy én azt kérem tőlük, hogy ők ne beszéljenek konzervativizmusról, hiszen ők semmit nem tettek azért, hogy támogassanak minket konzervatívokat. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Működik? Igen. Én tartottam előadást, úgyhogy talán itt most
megfelelő az idő arra, hogy elmondjam, hogy nagyon vegyesek az érzelmeim ebben a kérdésben. De én pesszimista hangulatban vagyok, el kell, hogy mondjam. A finnországi helyzetet illetően szerintem nagyon rossz a helyzet, de talán némi fény van a láthatáron, mert hadd fogalmazzak így, a finnek nagyon gyakran azt követik, azt követik, ami körülöttük történik Európában. Tehát, hogyha van annak ideje, hogy megvédjük ezeket a fontos erkölcsi értékeket, akkor a finnek ezt majd követni fogják, de nem ők lesznek az elsők, nem ők lesznek az zászlóvivők. A jelenlegi kormányzat egy kicsit talán ígéretes lehet. Azért kicsit personalizálom a kérdést. Szóval, hogy itt elhangzottak dolgok, de hogy az volna a kérdés, hogy oké, értjük ezt, hogy most a woke és ezek a progresszív ideológiák leuralnak mindent, a társadalmat. Itt vannak az egyházak. A római katolikus egyház egy nagyon kiterjedt egyház világszinten. Hogy azért van-e felelőssége abban az egyházaknak, hogy valahogy nem tudnak talán kapaszkodót nyújtani az embereknek, hogy megálljanak ezekkel az ideológiákkal szemben. Ezt hogyan látja? Két dolgot hadd mondjak bevezetésképpen. Először is, hogy a keresztény értékekről beszélünk. Meggyőződésem az, hogy a társadalom nagyobb részében ennek nincs valós tartalma. Tehát ha megkérdezzük az átlagembert, hogy mit ért keresztény értékek vagy értékrend alatt, meglehetős elbizonytalanodás tapasztalható. A másik megjegyzés, hogy van egyfajta kisebbrendűségű érzés vagy ijegység bennünk, hogy lám csak a kereszténység vereséget szenvedett. De ez nem igaz. Kedves teológus barátom említette, hogy mi azt gondoljuk innen Európából, vagy a jóléti társadalmakból, hogy a világ Európából áll. De ez nem igaz. A kereszténység a világban nem szenvedett vereséget. Az egy másik kérdés, hogy nekünk itt Európában szükségünk van-e rá a társadalom közmegegyezése szerint, vagy nem. Ebben a vonatkozásban vannak ijesztő tendenciák, és valljuk meg őszintén, mi a katolikus egyház is fáziskésésben vagyunk, hogy ezekre a fölvetődő kérdésekre megtaláljuk a jó válaszokat. Erre vonatkozik a kérdés és a válasz. Mindazonáltal én optimista vagyok, mert hiszen azt tapasztalom, hogy a magyar egyházban még mindig megmaradt a józan paraszti ész. Ha megnézzük, hogy mi zajlik most Rómában, ugye itt arról a bizonyos folyamatról beszélünk, amelyiknek a püspöki színódus most hangot adott, akkor azt látjuk, hogy Rómába is befurakodott és beszüremkedett ez a liberális ideológia. És ez valóban aggodalommal tölt el bennünket, ez aggályos. Miben nyilvánul meg? Azoknak az ideológiai állításoknak, présnek, tendenciáknak igyekszik megfelelni most, amelyek a dekadenciát, a civilizációnk hanyatlását okozták. Hogy ne levegőbe beszéljek, említette itt már az előadónk is, az LMBTQ lobbit, vagy azt éppenséggel, hogy a feminizmus hogyan tör elő, vagy éppen a papságot, a hierarchiát hogyan gyalázzák római vezetők is. Jót még papságról nem nagyon hallottunk a legfőbb vezetésből is mondani, inkább a hierarchiának a tagadását. Most tudjuk jól, hogy az egyházainkban a hierarchia az az egyik záloga a stabilitásnak. Ha a hierarchiát aláássuk, akkor a relativizmus és annak a diktatúrája könnyen uralkodik el az egyházainkban is. Nem véletlen, hogy Benedek pápa profétai erővel a relativizmus diktatúrájáról beszélt. A magyar embernek azonban van egy megfelelő és jó attitűdje, hiszen minden nemzetnek van egy sajátos karaktere. Az egyik kedvenc tanulmányom Babics Mihálynak a Mi a Magyar című tanulmánya, és ebben azt mondja, hogy nekünk van egy olyan fajta attitűdünk, amely kicsit patópáli, aminek van nyilván negatív következménye is, de van azért egy pozitív következménye is. Minket nem lehet minden további nélkül az ideológiáknak a jármába hajtani. Kicsit
megtámasztjuk a kapufélfát, pipára gyújtunk, elgondolkodunk, és aztán utána kezdünk el cselekedni. És ez jó, hogy így van. Köszönjük. És akkor Lewandowski úrhoz fordulnék az egyébként nagyon keresztény Lengyelországban, hogy mi a helyzet. Okay, thank you very much. First of all, thank you for organizing that fantastic conference and for that I have opportunity to... Köszönöm szépen ezt a fantasztikus konferenciát, és azt... Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Lengyel helyzet eléggé különleges. Mi nemzetként, lengyel nemzetként, nekünk megvan gyakran ez a romantikus vélemény rólunk. Gyakran a történelmi tapasztalat is ezt mutatja, a 19. századból a romantikus kultúrához való kötődésünk, bizonyos nemzeti költőinkhez való kötődésünk, azonban a társadalmunkat megfigyelve azt látjuk, hogy a lengyelek alapvetően egy nagyon racionális, bölcs nemzet. Olyan nemzet, amely mindenféle ideológiai támadást, mindenféle őrületet, ballos és liberális közegekből nagy mértékű bizalmatlansággal kezelnek. Ezt mutatják azok a kutatások és azok az eredmények, választások utáni eredmények, amelyek során abszolút mértékben elkerülik az olyan témákat, amelyek az embereket vagy a politikai pártokat pozícionálhatják ide vagy oda, akik tényleg akarnak hatalomni, mint baloldali pártok. Tehát a jobboldali vagy a közép konzervatív mozgalmak Lengyelországban, a társadalomban nagyon közkedveltek, mindenek ellenére. Nyilván megvan ennek a maga történelmi körülménye, van egy hatalmas tiszteletünk a katolikus egyházhoz Lengyelországban, hiszen a lengyelek számára a második világháború utáni időszakban volt az egyetlen formája annak, hogy szervezeti szinten kvázi a civil szervezeteket megtarthassa. Tehát a társadalmi közegek ott tudtak otthon lenni, és akik 44 után, 1944-45 után gyakorlatilag kizárólag a társadalom a katolikus egyházra tudott építeni civil szinten. Emlékezzünk csak arra is, hogy hivatalosan Lengyelországban a katolikusok száma több mint 90%-ot ér el. És ezt nagyon egyértelműen látni, amikor például a vasárnapi napokon megnézik az utcákat, ahol az átlagosan, akár még kisebb városokban is, több szentmisét mutatnak be egy-egy templomban. Én legutóbb egy konferencián voltam Kordobában, Spanyolországban, és ott, abban az országban, szintén katolikus történelmi, katolikus országról beszélünk Spanyolországban, ott a szentmisék száma sokkal alacsonyabb volt. Úgyhogy innen is azt mondanám, hogy a lengyel társadalom egy olyan társadalom, ami mindennek ellenére azért eléggé ellenálló az ilyen őrültségekre, az ilyen baloldali agendának az őrültségeire, azonban a probléma alapvetően a fiatalokkal van, és ez sajnos, ez észrevehető, egyértelműen látható probléma. Mégpedig az, hogy a fiatalok között 18 évtől kezdve nagyjából 18 és 25 év között a közkedveltsége ezeknek a radikális baloldali mozgalmaknak magasabb. Sokkal nagyobb a korosztályi reprezentációhoz képest. Természetesen ennek megvan a maga szociológiai alapja is. Elég itt azt említeni, hogy az 1968-as forradalom Európában, Nyugat-Európában nem az idősek vitték végbe, hanem a fiatalok. Ennek megvan nyilván a következménye utána, de mi a szélesen értelmezett konzervatív közegben azon gondolkodunk Lengyelországban, és folyamatosan a fiatalokat próbáljuk elérni. Ez egy ilyen próbálkozás, arra vonatkozóan, hogy megtaláljuk a kompromisszumot és a dialógust ezzel a generációval, aki már 2000-es évek után született.
ugyanis bizonyára önöknél is ugyanez a probléma, önöknél is megvannak ezek a problémák az országaikban, de a fiatalok manapság, akár ami az ambíciójukat, illeti a munkavállalásukat, vagy szorgalmukat, vagy az, hogy meg akarják ismerni a világot, ez sokszor eltér azoktól a vágyaktól, amit a korábbi generációk tapasztaltak, és ezzel a problémával szembe kell néznünk. Köszönöm szépen! Szabad nekem optimistább hangot is megütni? Én teológus vagyok, teológiát, etikát tanítok egyetemen, és egyre több meghívást kapok az ország különböző egyetemeire. Én etikát, életvezetést tanítok, ami azt jelenti, hogy hogyan kell döntést hozni, hogyan kell felépíteni az életedet, építésről beszélek, értékekről beszélek, és meghívnak különböző egyetemekre, most neveket hadd ne mondjak, de Corvinus Egyetem, hogy elég volt már a marxista ideológiából, elég a liberálisból, valami harmadik utat keresünk. És akkor ilyen keresztény központú gazdaságetikát tanítunk, és egy-egy kreditért tartok órákat, bemegyünk, és akkor vártam, hogy lesz ott majd 10 hittanos, és akkor majd egy kicsit beszélgetünk. Jöttek 70-en. És kérdezem, ti kik vagytok? És mondják, hogy ők keresztények, ők hittan tanultak, és itt van. És ugyanígy megyek másik egyetemre, egy-egy kreditért meghirdetjük ezt az életvezetés etikáját, és jönnek 20-30-an, 50-en. Kérdezem, ti kik vagytok? És a fiataloknak a jövőképe rendben van. Nem kell ettől megijednünk, én hiszek egy teremtés teológiai optimizmusban. Ez azt jelenti, hogy a fiatal nem úgy képzeli az életét, hogy én liberálisan szerteszét szórom az életem. Nem így képzelik el. Egészségesen úgy képzelik el, hogy vannak értékeik, fel akarják építeni az életüket, életpályában gondolkodnak. Ja, a fiatalon egy kicsit élvezkedni akarnak, nincs ezzel baj, de hogy nem szétszórni akarják az életüket. Tehát ha én politikus lennék, de nem vagyok az, a kampány kulcsszavává azt tenném meg, hogy jövőkép. A fiataloknak a jövőképe jobb, mint a politikai identitása. Tehát nem a politikai identitást kellene bennük megszólítani vagy szajkózni, hanem a jövőképüket. És én egy kicsit azt mondanám, nem mondok én, kicsit azt mondanám, hogy ne pártot válasz, hanem a jövő képedhez válasz pártot. Tehát előbb ne pártba gondolkodj, hanem a jövő, mit akarsz 5 év múlva, 10 év múlva, és a jövő képedhez keresd meg azt a pártot, ha szavazásról van szó, aki ezt támogatja. Tehát fordítva kellene egy kicsit a lovon ülni. Én hadd legyek optimista, rengeteg fiatallal találkozom, és szép, értékes jövőt akarnak, ez Kopp Mária kutatása is bebizonyítják, hogy családcentrikusok a magyar családok. Tehát a kérdésre válaszolva, hogy az egyház mit csinál ebben a nagy ideológiai harcban, én azt mondom, hogy egyszerre játszunk hátvéd focit is, mert védjük az értékeket, de támadó focit is. Terepen mi játszunk támadó focit, és én szívesen taxizom Szegedtől, Sopronig, Pécstől, Budapestig, mindenhová, hogy találkozzam ezekkel a fiatalok, és csatár focit játszunk. Egy kicsit talán érdemes szót ejteni arról, ugye itt most felvázoltunk egy diagnózist, hogy mi van ma. Progresszív ideológiák, vók, stb. És akkor ezzel kapcsolatban voltak pessimista és optimista álláspontok. De hogyha egy kicsikét lehetne arról beszélni, és akkor ezt nyugodtan az önök országaira is lebonthatjuk, hogy itt elhangzott a 2 nap folyamán, hogy volt olyan időszak Nyugat-Európában, amikor az ateista is keresztény volt. Ugye ez az idézet többször elhangzott. Nagyanyáink, az idősebb generáció, bizonyos dolgok természetesek voltak, hogy a természet rendje hogyan működik, hogy az anya nő, az apa férfi, és ezeket nem kérdőjelezte meg igazából senki sem, akár keresztény volt, akár nem. De hogy mi vezetett odáig, a mostani állapotokig. Tehát, hogy mi történt velünk ebben az elmúlt 50-60 évben, és akkor kérem, hogy nyugodtan beszéljenek ebből a szempontból a saját hazájukról. És akkor Kalamusz úr. Yes, I can talk about Estonia and Igen, beszélhetek Észtországról, beszélhetek az Egyesült Államokról is.
Én nemrégiben újra elkezdtem tanulni egy egyetemen, és nagyon megdöbbentem azon, hogy hogyan látják a mostani fiatalok a világot. Igen, az emberek családot akarnak, szórakozást akarnak, elektromos autót akarnak, de talán az utóbbikat jobban, mint a családot, termékekben árukat akarnak megszerezni. Az egyetemeken gender ideológiát tanulnak, vagy tanulunk, a klímaválságról tanulunk, de nem tanulunk hagyományos értékek mentén. A fiatalok összezavarodtak, nem tudják, hogy mi fog történni velük a jövőben. Már eleve depresszívnek látják a jövőjüket, 50 éves egyedülálló gyermektelen emberként látják magukat. Én azt gondolom, hogy az egyetemi oktatás azt erősíti bennük, hogy ne gondolkozz a családalapításon, menj és utazgass. Például Észtországban nagyon gyakran eldönthetetlen, hogy valaki férfi-e vagy nő, az emberek nem tudnak beszélgetni, az emberek a TikTokot használják, semmi nem érdekli őket, magányos életet élnek a számítógép előtt. Tehát én egy óriási változást látok, egyfajta elidegenedést. A fiatalok nem sportolnak, nem érdeklődnek semmi iránt, otthon ülnek, játszanak a kutyujaikkel, és a tanulmányos sem érdekli őket. Én a Szovjetunióban növekedtem, otthon bármiről beszélhetünk, mindenről. Ugye ott volt a szovjet propaganda az iskolában, a televízióban, de senki nem hitt ebben, mindenki tudta, mi a jó, mindenki tudta, hogy mi a jó és mi a rossz, és egyszerűen nem foglalkoztak a propagandával, egyértelműen hazugságnak találták, de a szülők beszélgettek a gyerekeikkel, átadták az értékeiket. Manapság a felnőttek, a szülők már nem beszélgetnek gyermekeikkel, azt sem tudják, hogy hogyan gondolkodnak, mit csinálnak otthon, és azt hiszem, ez egy óriási probléma, a családi nevelés hiánya. Ugye az volt a kérdés, hogy mi történt Finnországban ezekkel a kérdésekkel kapcsolatban az utóbbi 50-60 évben. Természetesen nagyon nehéz ezt röviden összefoglalni egy ilyen panelbeszélgetésben, de talán az egyik kérdés az lenne, hogy a tanárok a liberalizmus szellemében szerezték meg a képesítésüket. A tanárok már nem tanultak a diákok spirituális igényeiről, és arról, hogy ezt hogy lehet kielégíteni. Intézményeink egyfajta mauzólumokká váltak, amelyek csak a földi hívságokra koncentrálnak, és nem veszik figyelembe az emberek spirituális igényeit. Amit korábban elmondtam, azt szeretném kiegészíteni azzal, hogy elmondanám, nagyon fontos, hogy valaki összeszedje magát, és merjen nemet mondani. De sajnos ez egyre kevésbé a helyzet társadalmainkban. Egy barátom gyermeke részt vett egy továbbképzésen, ahol azt mondta ez a fiatal ember, hogy ő nem hisz abban, hogy a hímnemű lények menstruálhatnak. Azonnal kizárták ebből a képzésből. Utána alapított egy pártot, ami most már elég népszerű. Tehát igen, legyünk bátrak, és merjük néha azt mondani, hogy nem.
kívánom látni és láttatni egy szélesebb horizontban az összefüggéseket és a kérdésre a választ, mi történt és mi történik ma. Szoktam idézni Patrick Buchanannek, az amerikai szerzőnek a könyvét, az a címe, hogy A nyugat halála. Ebben föltárja a múltat, amiből következik a jelen, és mindaz, amit itt tapasztalunk. Azt mondja, hogy nagy vonalakban legalábbis vissza kell mennünk a frankfurti iskola munkájához. Tudjuk, hogy itt olyan gondolkodókról van szó, akik kitelepültek Amerikába, és ott kidolgozták a New World Ordernek, az új világrendnek a filozófiai, etikai alapjait és ideológiai alapjait. Azt látjuk, hogy az elmúlt évtizedekben az a stratégia, amit ők kidolgoztak, lépésről lépésre valósággá vált, megvalósult. Mire gondolunk? Kezdődött először az amerikai egyetemek szexuális forradalmával, aztán a feminizmussal, aztán az egyházaknak, főleg a történelmi keresztény egyházaknak a likvidálása, papságnak a lejáratása, anyagi ellehetetlenítése, a felekezeti iskoláinknak a bezárása, az egyházi szervezeteinknek a betiltása, azután következett az LMBTQ ideológia, és persze a migráció, ami nem azonos, magától értetődően nem azonos a valódi menekülteknek a befogadásával és segítségével. Ebben az egyházaink, történelmi keresztény egyházaink heroikus küzdelmet és csodálatos teljesítményt tudnak fölmutatni. Hanem azokról van szó, azokról a tömegekről, sőt sokszor hadseregről, akiket ránk zúdítottak, nyilvánvalóan tudatosan, azért, hogy anarchiába süllyeszték a hagyományosan keresztény társadalmakat. Amikor azt látjuk, hogy egy új világkormány jött létre, amikor a totalitárius tőke uralma valósul meg, és hogy ez az uralom megvalósuljon, ahhoz a megfelelő eszközök is rendelkezésre állnak, gondolok itt például a social médiára és a többi eszközre. Akkor ennek egyenes következménye az, még tovább lehetne ezt elemezni, de most ne tegyük, de ennek a következménye az, hogy kialakult egy istentelen ideológia. Ez a fajta liberális ideológia pontosan ugyanolyan totalitárius hatalmi rendszer, mint amilyen volt a kommunizmus vagy a fasizmus. Ezeket világosan egymás mellé kell állítanunk, mert ugyanaz a kiinduló pontja, az istentagadás, ugyanaz a módszertana, az embergyűlölet és az embertagadás, egy emberellenes stratégia, és nyilván a következménye is ugyanaz, a világuralmi rendnek a megszerzése, és egy embergyűlölet, egy embertagadás. Vagyis ezek összetartoznak. Egy istentelenség, egy keresztény ellenes támadás, egy keresztény üldözés, és egy embergyűlölet, egy emberellenes cselekvéssor. Mártusz? Ami Lengyelországot illeti, számos ok volt Lengyelországban, azonban én most egy bizonyos specifikumát mutatnám meg a lengyel társadalomnak és a lengyel valóságnak 1989 után. Lengyelországban, ami egy posztkommunista ország, minden, ami nyugati, azt úgy tekintették, feltétel nélküli jóként tekintették, mint ami egy nagyon jó dolog nyugatról. A szabadság, a tolerancia, az egyenlőség, ezek azok a jelszavak, amelyek nagyon hívó szavak voltak, a jólét. Ez mind a lengyelek számára, és ezzel azonosították Nyugat-Európát a lengyelek. A 90-es évek nagyjából 2005-ig, nem, bocsánat, 2014-ig egy átlag embernek az átlagos gondolkodása Nyugat-Európával kapcsolatban az volt, hogy ez ilyen, tehát hogy Nyugat-Európa a szabadság jelképe, mely ide szeretnénk eljutni. És így módon
megengedtük, mi lengyelek azt, hogy a médián keresztül, a felsőoktatási intézményeken keresztül, a közösségi médián keresztül bevezessenek veszélyes tartalmakat és ideológiai őrültségeket, pontosan tekintettel erre az egyszerű gondolatmenetre. Az, ami nyugati, az jó dolog lehet. Az, ami nyugati, azt nekünk be kell fogadnunk, mert különben mi lengyelek nem leszünk Európában. Mi leszünk az a nemzet, ami csak templomocskákba jár, akik nem értik, hogy mit jelent valójában a szabadság, aki nem akar fejlődni. Tehát azt az egyszerű képet építették föl, hogy az európai modern ember, a lengyel az európai, és a lengyel, aki katolikus, fasiszta, nacionalista. Tehát ezt a két képet veszítették föl, akinek a családhoz van kötődése, és aki nem támogatója például a több partneri családokat nem támogatja. Tehát ez a második féle lengyelnek a képét építették. És 2014 azért volt fontos, mert a lengyelek akkor vették észre a következményét, a negatív következményét a migrációs politikának Nyugat-Európában. Ez egy ilyen ébredés volt a lengyel társadalomban. A 2015-ös választások azt mutatták meg, hogy Lengyelországba visszavezettek egy konzervatív, egy patrióta pártot a kormányba, egy szuverenitást támogató pártot. De azért a probléma mégis megmaradt, ugyanis mi aktuálisan egy olyan fiatalsággal maradtunk, akik 2001 után születtek, akiknek az az érzése, amit ön is említett, teljesen egyetértek önnel. Nézzék csak, figyeljék csak meg, hogy milyen fiatalokkal van most dolgunk. Én egy olyan generációban származom, 88-ban születtem, amikor tőlem még elvártak valamit. Én talán még az utolsó olyan generációhoz tartozom, akinek per aspera ad astra Jesu mondott valamit. Ha el akarsz érni valamit az életben, el akarsz érni jólétet, a közösségedben jólétet, akkor keményen kell dolgoznod. Utána ezt megváltoztatták, ezt a narrációt. Neked nincs jogod diszkomfortosan érezni magadat, fiatalember. Nincs jogod, senkinek nincs joga tőled bármit is megkövetelni. Ha nem olyan névmást használsz, akkor az a professzor, aki rosszul fogalmaz, akkor egy fegyelmi bizottsághoz juthat, mert te nem érezheted magadat diszkomfortosan. Ezt jegyezd meg, fiatalember. És most ilyen generációval van dolgunk. Európában, ami lusta, aminek problémája van, akkor, hogyha több mint 5 mondatot kell elolvasnia, ami mémekre épül, ami az Instagramon nőtt föl, ami a TikTokra épít, és aki hülyeségeken gondolkodik folyamatosan, és nem a fejlődésen. Önök tudják, hogy Kínában a TikTok teljesen más tartalmakkal rendelkezik a fiatalok számára, mint Európában. Európában egy degenerált fiatalsággal van dolgunk, vagy a fiatalok degenerációjával. És hogyha ezt tudatosítjuk magunkban, akkor meg kell találnunk nagyon gyorsan a megoldását ennek a helyzetnek, mert lehet, hogy ez az utolsó pillanat már, mert ezeknek az embereknek utána egy gyermekük lesz. Úgy, ahogy ezt említettem, per ad astra, Európa hatalma, a nyugati civilizáció hatalma abban gyökerezett, hogy ami a szorgalmunkkal, a felfedezéseinkkel törődtünk a közjó fejlődésével, és Nyugat-Európa így már nem cselekszik tovább, nem így viselkedik. Köszönöm.
A kérdés az, hogy hol járunk most. Én hadd közelítsek megint kicsit filozófiai háttérből. Én nagyon nem szeretem, hogy magunkra tesszük azt a bélyeget, hogy konzervatívok vagyunk. Az etikában nincsenek konzervatív értékek, hanem értékek vannak. És hozzátesszük a jelzőt, ahogy Orbán Viktor úr is mondta, hogy a demokráciának nem kell, hogy liberális, hanem demokrácia. Ez azért fontos, mert amit mond a finn kollega, nagyon fontos, hogy a múltat, a jelent és a jövőt össze kell fűzni. Magyarul a fiatalokat nem lehet azzal ostorozni, hogy nem a hagyományos értékek alapján akarnak élni. Nem akarnak. Az értékek azok a személyes méltósághoz kötődnek. Ezt a beszédünkön változtatni kell, mert egy fiatal nem akar konzervatív lenni. Arról mondok példát. A barátságról, amit ír Arisztotelész 2500 évvel ezelőtt, az ma ugyanúgy aktuális, ha elolvassuk. A mobiltelefonunknak a szoftvere pedig de 2 hónap múlva lejár, és frissíteni kell. Tehát az értékek azok nem olyanok, hogy csak a múltban voltak, hanem az értékek a jelenben is érvényesek, és a jövőben is érvényesek. És úgy kellene beszélnünk, hogy mi nem konzervatívok vagyunk, hanem értékközpontúak vagyunk. Más a szó használat. És ezzel meghívóbbak lehetnénk a fiatalok felé, és hogy a személyes méltóságból fakadó értékközpont a nem keresztények felé is. És hadd mondjak egy harmadikat, hogy akik életük közepén járnak, és úgy jól, bocsánatot kérek, belepunnyadnak az értékeikbe, őket is noszogatná az érték, hogy az értékek azok jövőképesek is. Tessék új módon megélni az értékeidet is. Tehát az értékek, én úgy tanítom, az értékek csillagok. Azokat a Jóisten tette fel az égre, az nem népszavazás kérdése, mindenkire vonatkozik, nincs keresztény lopás, meg ateista lopás, lopás van. Tehát, hogy az értékek mindenkire vonatkoznak, mindenki láthatja, és jövőképesek. Tehát ma, ha keresztelek, akkor a keresztény szülőknek el kell mondanom azt, hogy minden szülő azt akarja, hogy a gyermekének jobb legyen. Ma már nem csak azt kell akarnunk, hogy a gyerekünknek jobb legyen, hanem hogy legyen ugyanolyan, mint nekünk. Tehát az értékek azok jövőképesek, és ha a drága gyermekedet az igazi csillagok, az igazi értékek alapján neveled, akkor egy jövőképes gyermeket nevelsz. Szóval én értem a politikai stratégiákat, hogy van konzervatív hálózat és konzervatív pártoknak a szövetsége. Én értem ezt a politikai hálózatot, de nem ennyi az élet. Tehát az értékek azok többek ennél, és ne ragasszuk magunkra a címkéket. Tudják, itt attól félek, hogy ki fog alakulni egy olyan kétpólusos világrendszer, ami az angol száz filozófiára jellemző. Az angol száz filozófia beszél arról, hogy vannak konzervatívok, és vannak liberálisok, progresszívek. De könyörgöm, mindenki konzervatív, és mindenki progresszív, mindenki. A liberálisoknak is vannak liberális hagyományaik. Tehát, hogy mindenki, a családoknak is vannak hagyományos értékeik, meg van jövőjük. Tehát, hogy mindenki konzervatív és mindenki progresszív, és elkezdjük ezt a politika világára is átültetni, és magunkra ragasztjuk a címkét, hogy mi ezek vagyunk. Nem, mindenki progresszív, innovatív. Na most ebből azért félek, hogyha ez alapján, az angol száz gondolkodás alapján alakul a politika, akkor 2 tábor lesz, és elkezdődik a gyűlölködés. Ha te az egyikbe vagy a másikat gyűlölöd, és ez nem jó. Sokkal jobb lenne, szent háromságos Istenbe hiszünk, kicsit több pluralizmus. Tehát ez a 2 pólusos világrend, nekem úgy gondolom, ez az angol száz filozófia, az európai gondolkodás mindig is plurálisabb volt, sokkal több sarkcsillag kellene, és nem szabadna engedni magunkat beskatujázni, hogy mi konzervatívak, nem, mi is akarunk innovatívak lenni, és nem szabadna engedni, hogy egy ennyire 2 pólusú világrend kialakuljon. Hát Pap Miklós most feladta egy kicsit a leckét, most egy ilyen paradigmaváltásba visz bele minket egyből, de szerintem jó. Akkor úgy teszem fel a kérdést, és akkor lehet, hogy ez az utolsó körkérdés, hogy hogyan lehetne, mert hogy itt szerintem sok szellemi honvédő van. Vannak szellemi honvédők? Vannak. Mivel, hogy általában így a megoldásokat keressük, tehát a kitörési pontokat, hogy
akkor mi lehet a megoldás? Tehát mi lehet az a megoldás, ami által mondjuk a fiatalokat efelé az értékközpontúság felé tudjuk terelni? Bár mondjuk bennem felmerül, hogyha valakinek más az érték, tehát ha valakinek mondjuk az az érték, hogy lehet, hogy valakinek az az érték, hogy nem akar családot például, mert ő egyedülállóként akarja megélni az életet. Persze ez is lehet konzervatív, én nem állítom, de ugye akkor próbáljuk meghatározni, hogy mi is ez a fajta értékközpontúság, ami kimozdíthatja a mostani nyugati világot ezekből a tendenciákból. És akkor Kalamusz úrnak adom ismét a szót, és hát hogy az önök hazájában mik lehetnek ezek a kitörési pontok természetesen? Nagyon szépen köszönöm. Számomra nagyon fontos, hogy mitől nyernek a liberálisok Észtországban. Ugye parlamenti választások voltak márciusban, a konzervatívoknak földcsúszomlásszerű győzelmet kellett volna aratni, de még mivel elektronikus szavazás volt, 10-szer annyi szavazatot kaptak a liberálisok, 90-100%-os részvétel volt interneten, és így módon az elektronikus szavazás, az internetes szavazáson ők nyertek. Mi történt? Mi bepereltük a kormányt, az észt kormányt, mi egy non-profit szervezet vagyunk, és úgy gondoltuk, hogy igenis be fogjuk őket perelni. Mindenki félt ettől, mi nem félünk ettől. Mi ezt látjuk, ez az, ami meg tud változni. Az első dolog az, hogy szeretnénk az oktatási minisztériumot megszüntetni úgy, ahogy ma van. Mert az egy propaganda minisztérium, egy ilyen szovjet típusú propaganda minisztérium, onnan jön az összes, már elnézés, szar, így hangzott el. Szóval vissza kell lépnünk, és vissza kell térnünk az eredeti értékeinkre, hogyan működik a család, hogyan működik a nő és a férfi, és ez a mi megközelítésünk, és nem látok semmiféle alternatívát. Ezt meg kell tennünk. Köszönöm szépen. Igen, ez egy valóban nehéz kérdés, amit ön feltett. Hát gondoltam a másik megközelítésre is. Ugye a párbeszéd, a liberalizmus és a konzervativizmus között erre úgy is lehet gondolni, mint egy rossz megközelítés. Tehát, hogyha ezt rosszul csinálják, akkor ez valóban stigmatizáló. De ez egyfajta rossz megoszlás, rossz blokkosodást jelent, vagy táborokra osztás jelent, hiszen olyan értékeket védünk, amely értékeknek a jövőben is érvényesnek kell lenniük, vagy kellene lenniük. Én úgy gondolom, hogy könnyen lehet, hogy amit tenni kell, vagy amit meg kell találnunk különböző országokban, az egyfajta keveréke. Egyfajta keveréke a régi értékeinknek, amelyek jelen vannak a kultúránkban most is, viszont úgy gondoljuk, hogy nincsenek itt. Tehát ez egyfajta olyan kísérlet, hogy megpróbáljuk megtalálni és megmutatni ezeket az értékeket. Például a kokáért egy gyakorlatias példa. Manapság vannak ezek a gonosz dolgok. Ugye a gonosz Oroszország és Finnország között, ami most történik például a menekültekkel, ugye az Oroszország felől érkezőkkel. Annak ellenére, hogy minden tekintetben borzalmas ez a helyzet, ennek ellenére ennek van egy olyan potenciálja is, hogy elgondolkodtat minket
annak fontosságán, hogy határok, korlátok és rend hogyan viszonyulnak egymáshoz, és mi az, ami ebből nekünk, embereknek fontos. És talán ez elvezet minket arra, hogy mélyebben elgondolkodjunk arról, hogy kik is vagyunk, és talán rámutat arra, hogy mik a kihívások, amelyek előttünk állnak. Ez is annak a kérdése, hogy tudunk-e igent és nemet mondani nyilvánosan. Dolgot szeretnék mondani, vagy arról beszélni, ami talán egy kicsit a konkrétum irányába is elvezet bennünket. Az egyik az, hogy csatlakozva egyébként a finn kollégához, hogy újra néven kell nevezni azt, ami valójában van, csak feledésbe merült, vagy elhomályosult. A régiek tudták ezt pontosan, és ha nem tudjuk ilyen hívószószerűen, nagyon röviden összefoglalni, akkor valójában nem tudjuk. Ugyanis mondták a régiek, a 3 identitás pillér, Isten, haza, család. Ez ennyire egyszerű. Vagyis újra azonosnak kell lenni önmagunkkal, ami azt jelenti, hogy vissza kell állnunk az Istennel való kapcsolatunkba, keresztény identitásunkat kell komolyan venni. Komolyan kell venni a családot, mint forrást, mint az életnek a lehetőségi föltételét. És ez nem kell másképpen definiálni, csak újra néven kell nevezni. Az, hogy közben szórablás történt, és hogy ugyanazokat a fogalmakat valami egészen más léttartalmakra alkalmazzák, ezzel nekünk így nem kell törődnünk, nevezzük néven újra a gyereket. És végül pedig természetesen a hazaszeretet és a nemzethez való tartozásnak az átélése, ami megint nem másokkal szemben van, hanem nyilván a saját önazonosságunkat jelenti, képviseli. A másik nagyon fontos, 21-én most aláírtunk egy együttműködési megállapodást az életvédő szervezetek, a nagy életvédő szervezetek között. Az a mottója, és ez önmagában is sokat mondó, hogy a jó, hogy vagy életvédők szövetsége. Mára ugyanis azt látjuk, hogy a kulcskérdésé vált, hogy ki az ember. Ki az ember. Ha populistában akarok fogalmazni, akkor azt látjuk, hogy az ember maga is meghasonult önmagával, legalábbis a liberális jóléti társadalmakban. És most hadd mondjak nagyon durvát. A magzatból kozmetikumot készítenek, Amerikában törvénybe iktatták az egyik államban, hogy az ember holttestéből lehet humuszt csinálni, még adatot is mondtak, hogy hány holttestből mennyit, és ha középre tekintünk, akkor pedig azt látjuk, hogy át lehet műtetni az embert. És akkor sorolhatnám tovább, hogy milyen fajta embergyűlölő, emberellenes támadásoknak vagyunk kitéve. Tehát ki az, mit meg nem lehet még csinálni az emberrel? Az életvédelem, félreértés ne essék, nem klímapolitikáról és nem környezetvédelemről van szó, hanem az emberi méltóság védelméről. Csodálatos munkát végeznek életvédő szervezetek, amelyek azonban az emberi élet egy-egy szegmensében nyújtanak, vagy egy-egy válságperiódusában nyújtanak segítő szolgálatot. Gondoljunk csak például az irgalmasrendi kórházra, amelyek a exponenciálisan növekedő terméketlenség, meddőséggel szemben, vagy azzal szemben kínál egy olyan alternatív megoldást, ami az emberi méltósághoz illik. Érdemes lenne tovább beszélni, de nem teszem. Tehát a személy védelme, az emberi személy méltóságának a védelme. Olyan cselekvés ez, amelyik mindenképpen jövőt készít. Akkor most, én most, és akkor az utolsó 2 felszólalkodom, én most ezt nem értem, megmondom őszintén, mert ugye Osztia atya azt mondja, hogy Isten, haza, család, és ezzel kell azonosulni. Na de akkor lehet valaki úgy konzervatív, hogy egyébként nem hazafi, nem keresztény, de egyébként tiszteli a saját testét, ezért nem drogozik, és mondjuk a környezetvédelem iránt elkötelezett. Mert hogy Pap Miklós hasonló dolgokat mondott. Tehát nekem ez a kérdésem.
Én válaszolok. Igen. Jó, teljesen egyetértek egyébként a kollégával, Miklóssal, ugyanis ezek olyan értékek, ha már az értékek fogalom mellett maradunk, ami nem keresztény privilégium. Tehát nincs keresztény emberi méltóság, meg nem keresztény emberi méltóság. Az ember van, és az ő létfeltételei egyetemes érvényűek. Itt nincsen különbségtételre lehetőség. Ezért van az, hogy az Életvédő Szövetségben kihagytuk azt, hogy keresztény, kihagytuk azt, hogy Isten vagy egyház. Én nem kívánok megnyilatkozni ebben a kérdésben, én háttérben maradok, mert ez nem keresztény kérdés, hanem egyetemes emberi kérdés, létkérdés, és ez összefügg azzal persze, hogy a liberális emberkép tagadja az egyetemes érvényű emberi természet szabályait. Tehát azt, hogy létezik egy egyetemes emberi természet, amelyhez ha igazodunk és engedelmeskedünk, annak akkor életünk van, ha tagadjuk, akkor pusztulunk, akkor a civilizációnk dekadensé lett. Tehát nem kereszténységről van szó, nem konzervativizmusról szó ebben az értelemben, hanem egyetemes emberi kérdésekről van szó, melyek a létezésünk feltételei. Tisztelt jelenlévők! Hogyan lehet visszaszerezni a fiatalokat? Mert én így értettem ennek a kérdésnek így a célját, hogy hogyan lehetne ezt megoldani, hogy a fiatalokat visszanyerjük. Bizonyára nem lehet ezt úgy csinálni, ahogy ezt a mi lengyel kormányunk akarta, az oktatásügyi miniszter, aki ezt akarta, és a korábbi csapatok is, politikai csapatok is ezt akarták, hogy felülről képezni a fiatalokat. Azt szerintem mindig azzal végződik, hogy sikertelenséget látunk, ugyanis a fiataloknak megvan az a természetes igénye, hogy lázadozzon bizonyos tendenciákkal szemben, ami felülről érkezik hozzájuk. Ez így volt a kommunizmus ideje alatt, így volt ez a 90-es években, így volt ez a konzervatív kormány alatt, jobboldali kormány alatt, és így lesz ez most is, ugyanis most hamarosan az oktatásügyi miniszter egy radikális baloldali képviselő lesz. Azt gondolom, hogy ugyanez lesz a folyamat, a mechanizmus a fiatalok között is, tehát hogy ellen fognak állni. És hogyan lehet visszaszerezni a fiatalokat? Hát én sokat gondolkodtam ezen, és megvan ez a diagnózisom. Először is meg kell, miután tudatosítottuk magunkban, hogy az egyszerű üzenetek és azok az eszközök, amelyeket a fiatalok használnak, ezek utat képeznek nekünk feléjük, tehát az Instagram, a TikTok és más a Facebook, más eszközök, tehát nekünk el kell adnunk attraktív módon a mi jelszavainkat, amelyek számunkra fontosak. A család a legfontosabb, a szuverenitás fontos, csak 2 nemmel rendelkezik az emberiség. Ezek olyan jelszavak, amelyeket megfelelőképpen át lehet adni a fiataloknak a közösségi médián keresztül, a márka eladásán keresztül, idézőjelben a márka eladásán keresztül. Ez az, ami Lengyelországban és 2010-ben Lengyelországban a lengyel fiatalok között hirtelen nagyon közkedvetté váltak az úgynevezett kiátkozott katonák. Ezek azok a katonák, azok a partizántok, akik antikommunisták voltak 1945 után Lengyelországban, és föld alatt tevékenykedtek évekig. Teljesen kizárták őket a lengyel történelmi emlékezetből a kommunizmus alatt, és hirtelen az emberek, a fiatalok elkezdték az ő arcképeiket pólóikra kirtenni. Inka nevezetű fiatal lány, 17 éves lány volt Inka, akit lelőttek a belbiztonságiak. Ő a saját levelében, amit nagymamájának írt még a fogsága alatt, azt írta nagymamájának: nagymama, hű maradtam a végletekig, remélem, hogy büszke vagy rám. Ez volt a fiatalok számára egy fantasztikus példa.
Ott volt egy fiatal 17 éves lány, aki szerette a hazáját a kommunisták alatt, és hirtelen megjelentek ezek a pólók 2010 körül. Hirtelen megjelent ennek a mozgalomnak a közkedveltsége, popularitása, népszerűsége. Természetesen ezek csak egy ilyen első mechanizmus volt, az, hogy megfelelő módon meg kell közelíteni, el kell jutni a fiatalokhoz. A másik dolog azonban, ami nagyon fontos, hogy a fiatalok az emberekre, a közegre kinéz, kifelé néz, és keresi, hogy ki az, aki imponál számukra. Nagyon jól érti ezt a progresszív közeg, akik meghívják őket különféle meetingekre, különféle találkozókra, Nobel-díjasokat, különféle volt kormányzati tagokat, vagy különféle banki vezetőket, akik egyszerűen nagyon csábítóak így a fiataloknak, mert valamilyen sikert értek el. Nekünk meg kell értenünk azt, hogy a mi oldalunk az az oldal, amely ismeri az igazságot az emberrel kapcsolatban, az emberre vonatkozó igazságot, szintén sokkal, hanem több okkal rendelkezik a büszkeségre, és megvannak a magunk nagyköveteink, akik szintén nagyon imponálhatnak a fiatalok számára. És használni kell ezeket a lehetőségeket azért, mert a fiatalok nagyon odafigyelnek arra, hogy milyen a víziója, milyen a megjelenése valakinek, azoknak az embereknek, akiknek értékeik vannak. És nekünk tényleg van mire büszkének lennünk. Hát ennyit szerettem volna mondani. Köszönöm. Egyetlen bekezdés, mert lejárt az időnk. Én azt gondolom, hogy a kultúrát kellene erősíteni. A kultúra mindenkihez eljut, nem csak a fiatalokhoz, hanem mindenkihez. És a magas szintű kultúráról beszélek. A kultúra régen, aki tanult filozófiát tudja, úgy beszéltek a görögök a szépről, hogy a jóság és az igazság benne van, kalokagatia. A felvilágosodásnál ez szétszakadt. És az igazság meg a jóság külön világ lett, és a szépség pedig szórakoztatóipar lett, és ez egy tragédia. A szépség, a kultúra, az ilyen ráérek, és megyünk ilyen fesztiválokra. Nagy baj. Annyit akarok dadogni, hogy a kultúrát vissza kellene vezetni az igazsághoz és a jósághoz, az értékekhez. Tehát legyen szó könnyű zenéről, legyen szó kiállításról, legyen szó fesztiválról, valahogy hogyan kellene a kultúrát a maga méltóságába visszahelyezni, hogy ne legyen a kultúra, bocsánat, se az egyháznak a szócsöve, se a konzervatívok szócsöve, se a liberálisok szócsöve, hanem ilyen vegyes, ilyen közös legyen, de hogy a kultúrának azt a méltóságát, hogy a magas szintű kultúra az értékeket közvetít. És még egyet a kultúrához, hogy az a jó a magas szintű kultúrában, hogy nem tolakodik. Tehát nem erőlteti magát, hanem meghívó tud lenni. Tehát hogyan kellene a kultúrába sokkal jobban az értékközpontúságot visszavinni. Én például minden este fáradtak vagyunk, hazamegyünk, megnézzük a filmet, ilyen-olyan házasságtörő filmek vannak, meg ilyen-olyan gyilkos filmek, lóbálják ki a nagy fegyvereket. Ez kinek az érdeke? Emögött fegyvergyárak van. Kinek az érdeke, hogy a magyar ember minden este ilyeneket nézzen? Sokkal szívesebben néznénk lengyel filmeket, de miért nem kapunk ilyeneket? Tehát valahogy a kultúrában is nekünk sokkal jobban össze kellene fogni. Köszönöm szépen. Mike Kalamusznak, Ilmari Rossziának, Osztia Zoltán atyának, Bártusz Lewandowskinak és Papp Miklósnak köszönjük szépen a beszélgetést, egy tapsot kaphatnak.